A Bíber Polgárok Egyesülete Óbecse község turisztikai szervezetével együttműködve, valamint a helyi önkormányzat támogatásával megrendezte a tavaszi virágpiacot hétfőn és kedden. Ez egy olyan rendezvény, amit Óbecsén 15 évvel ezelőtt kezdtünk szervezni, úgyhogy idén egyfajta kisebb jubileumot ünneplünk, és nagyon örülünk annak, hogy idáig eljutottunk, hiszen még a nehéz koronavírus járvány idején is fent tudtunk maradni, és meg tudtuk tartani a rendezvény folyamatosságát. Körülbelül 100 kiállítónk van a téren, és mintegy 20 új, akik most jöttek először, hogy kiállítsák termékeiket itt Óbecsén. Az óbecseieknek, de minden ide látogató vendégnek is alkalma volt a virágpiacon mindent beszerezni a kertjük és az otthonuk díszítésére. A cserepes virágoktól, gyümölcsfáktól, tűlevelőektől kezdve, egészen a trópusi növényekig és kaktuszokig, de minden kapható volt a kertek és a növények megmunkálásához és kezeléséhez is. Különböző kéziszerszámok, elektromos és motoros gépezet. Ami a növények árait illeti, az eladók kiemelték, hogy az árak nem változtak jelentősen az előző évekhez képest, azaz, hogy hasonlóak maradtak. Ezt a kis virágot vettem csak, és szép ez a piac. Még nem vásároltam, tetszik, igen. Ez olyan kicsit, hogy mondjam, olyan jó esik így kint lenni. Hát majd eztán eldől, hogy mit vásárolok. Kicsikét hiányzott ez, hogy az emberekkel kint legyünk. Meg szép a felhozatal. Nagyon szép a virágpiac, minden olyan szépen meg van szervezve. A tekinthető tál a virága, úgy látom érdeklődők is vannak. Úgyhogy meg vagyok elégedve, de el fogok még jönni. Még nem tudom itt hagyni, még egy párszor átni fogom nézni. Tetszik, és örökzöldet vásároltam, még kövérózsát. Ezt a különleges futóvirágot vettem, amit mindig megveszek, mert egy ideig gyönyörű, de aztán nem tudom, mi történik vele. Ám én veszek másikat. Vettem illatos virágot is, mert nagyon szeretem. És van egyfajta növény, amit most vettem először, de úgy néz ki, hogy pont jó lesz. Visszajövök majd még, mert már nincs több kezem, hogy mindezt hazavigyem. Imádom a virágokat, otthon is rengeteg virágom van. Ez számomra egy hasznos szórakozás. A standokon élelmiszertermékeket, különféle alkoholos és alkoholmentes italokat, ruházati cikkeket, kerámiákat, naturkozmetikumokat és még sok minden mást is meg lehetett vásárolni. A látogatók azonban a virág és a növényárusok standjainál időztek a legtöbbet. Hát nagyon-nagyon sokan vagyunk az idén a virágpiacon, nagy választék is van. Nálunk van többféle virág, szóval elsősorban szezonális virág, vannak mellette zöld, örökzöldek, amik több évesek, és vannak szobanövények is. Igény szerint mindenkinek van valami megtalálható. Az árak azok nagyjából ugyanazok, mint eddig voltak, egy picivel lehet magasabbak, némelyik növények viszont picit kisebbek az árak. Már évek óta jelen vagyunk az óbecsei virágpiacon. A Reszava Dimitrievics ültetvény már mintegy 45-50 éve fennáll. Despotovac környékéről érkeztünk, Reszavska Pegyináról. Javarészt udvarba és kertbe való növényeink vannak. Japán körte, japán alma, szibériai citrom, gránátalma és többfajta különleges növények. Ezek az udvar díszei. És ami a legfontosabb, nem igényelnek külön kezelést. Mivel manapság az emberek nagy gondot fordítanak az egészséges táplálkozásra, és fontosnak tartják azt, hogy a gyümölcsök minél kisebb mennyiségben legyenek permetezve, hát ezeket nem is kell egyáltalán permetezni, mert semmilyen kártevő nem támadja őket, sem a növényi tetvek, sem a gombák. Az idei virágpiac újdonsága a gyermekek számára szervezett nyílt műhelyek, amit a szervezők a Zdravko Klozsánszki Általános Iskolával és az Óbecsei Tanítók Egyesületével együttműködve valósítottak meg. Kedden a délelőtt folyamán pedig köszönő leveleket osztottak ki mindazoknak a polgároknak, akik 15 éve a szervezők mellett állnak, mert mint ahogyan azt Mási Csosztoics elmondta, nélkülük ez a piac nem létezhetne.